Vendégem nem soká ki, Koldos László, geológus, professzor, őslénykutató, Magyar Állami Földtani Intézet igazgatója, a Földtani Múzeum vezetője, és nagyon-nagyon régi barátom, hiszen osztálytársak voltunk. Mivel foglalkozol most, László? Hát üdvözlök mindenkit, és külön szeretettel téged is, hiszen hát valóban nem csak az, hogy osztálytársak voltunk, hanem mint újságíró is sokat népszerűsítetted a mi borsodi tevékenységünket. Hogy mivel foglalkozom most? Hát bizony, másfél éve nyugdíjba küldtek 69 éves koromban. Akkor volt egy ilyen világ, hogy mint egyetemi tanár 70-ig kihúzhattam volna, de akkor úgy döntött a fűnyíró, hogy akkor hát jobb, hogyha mindenki elmegy, aki nyugdíjkorú. Azóta nyugdíjas vagyok, ami azt jelenti csak, hogy lelkileg nehéz megszokni, viszont dolgozni tudok. És ebben még azt kell mondanom, hogy a COVID-járvány is olyan, hogy tudok dolgozni. Tehát engem a zártság nem viselt meg, bár a napfény az kellene, és a kirándulás, és a terep. Lacikám, nem értenül gondoltam most rád. Az utóbbi időben kétszer is azt tapasztaltam, hogy itt megmozdult a föld Miskolcon. És mondom, körülnézek a földtani barátaim közül, hát van valaki, aki valamilyen magyarázattal szolgálhat-e arra, hogy itt az avas alján miért van az, hogy egy-két éjszaka az ágyam elmozdul. Ne gondoljunk semmi rosszra, egyedül voltam az ágyban. Hát különben pont ezt akartam tőled kérdezni, hogy te mit tapasztaltál, amikor úgy tudom vasárnap volt, május 2-án, anyák napján volt egy ilyen miskolci földrengés, aminek utána néztem, mert egyébként az országos sajtóban ennek nem nagyon ment híre, úgyhogy mégsem volt annyira fantasztikus, de minden esetre 3 és feles fokozatúnak írják, és hát, hogy körülbelül 50 kárbejelentés érkezett biztosítóhoz. Tehát azért valami történt, nem beszélve arról, hogy 2020 októberében akkor egy picit komolyabb földrengés is volt Miskolcon. Amit kérdezni akartam, hogy de nagyjából elmondtad, hogy alulad kiment az ágy, vagy arrébb csúsztál. Mert nekem is van ilyen élményem, hogy ezt szabad elmondanom. Én Budapesten lakom, már hosszú ideig, de azért miskolci kötődésem az még mindig erősen megvan. És a belvárosban, Pesten, a 3. emeleti lakásomban, akkor éppen a vasárnap délutáni pihenésre én is leszundikáltam, és félállomban azt veszem észre, hogy a nagy belvárosi háznak a belső ajtaja úgy kinyílik. És akkor mi történt itt? Jön valaki? Vagy egyáltalában hogy vagyunk? És akkor 2-3 pillanatta később leesett, hogy hát ez biztos földrengés. Fölhívtam szakmai nagyon jó barátomat, aki akkor a földrengés kutatásnak a vezetője volt Magyarországon, és kérdezem tőle néhány perccel ezután, hogy mondd, kedves Győző, mi volt ez? És a telefonban mondja, hogy fantasztikus, ilyen gyönyörű földrengés, olyan ritkán lehet látni, itt volt Pécelen tőlünk nem messze, mondta az erősségét, gyönyörűen kivehető, már kint vannak a munkatársaink, és már vizsgálják, hogy mit tudnak meg belőle. Hát ilyen a szakembernek, amikor egy földrengés van, és nem okoz károkat, hogy hát az ott egy szakmai csemege. Boldogság tudatot keletkezik. Igen, igen. Szerinted Miskolc a szülőföldünk mennyire tartozik veszélyeztetett régióba? Most azt kell válaszolnom, mert látlak a képernyőn, hogy egy kicsit valamilyen irányba, de lehetőleg Nyugat-Magyarország felé a fejedet elmozdítod, igen, vagy úgy lejjebb csúszol, igen, akkor a hátad mögött van egy térkép.
Így van, kikészítettem. Ami térkép. Mint a Tessék? meteorológus, mint a kikészítettem, mint a meteorológusoknak szokták, tudod, este. De ez pontosan ide való nagyszerű térkép, mert itt Magyarország területe van rajta, vannak ilyen különböző erősségű barna pöttyök, amik földrengések kipattanását és erősségét jelzik, és a helyét természetesen, valamint ilyen vonalak, amelyek rendszerint, illetve majdnem mindegyik dél-nyugatról észak-keleti irányba megy át. És hogyha Borsod megyére nézünk, ott a Darnó vonal felirat környékén, akkor azt látjuk, hogy hát meg a Miskolcnál az egy kicsit úgy délebre van ettől a vonaltól, hogy tulajdonképpen alig van földrengés. Mert itt nem mennek át ilyen úgynevezett tektonikai vagy hegységszerkezeti repedések, vonalak, mozgási felületek. Tehát azt kell mondani, hogy így Miskolc elég szerencsés helyzetben van, nem úgy mondjuk, mint a Hernád völgye, vagy tőlünk északabbra, és hát természetesen nem a Dunántúlnál, ott látszik is, hogy a vonalak azok sűrűsödnek, tehát ott egyre több földrengés van. Ugye legutóbb ezek ugye Horvátország felé is folytatódnak, vagy pedig a Bécs környékére is sűrűsödtek az elmúlt időben földrengések. Ez a vonal, amit mutattál, és amit én is igen. Néztem, és itt van mögöttem, az olyan, mintha ilyen Pécs irányából, Kassa irányából lenne egy törésvonal. Pécs, hát én fordítva látom, már úgy, hogy milyen irányba. Tehát valóban kereszt irányba, tehát délnyugatról észak-keleti irányba, Kassa irányába, mondjuk Nagykanizsa, Zalaegerszeg irányából, ott van egy nagyon erős vonal. Ez egyébként a... Budapestet keresztül szeli, nem? Budapest alatt jön keresztül. Talán van, aki emlékszik rá, én is, mi is csak gyerekként emlékezhetünk rá, hogy 1956-ban volt a Dunaharaszti földrengés, ami egy 6,5-es erősségű és nagyon pusztító földrengésről. Erről már filmhíradó jelenetek is fönnmaradtak. Hullámzott a föld, házak dőltek össze, egészen kaotikus jelenetek voltak. Na ugye ez Budapesttől nem sokkal délebre húzódik. Tehát ez a vonal, ami itt megy, ez a úgynevezett itt Balaton vonalnak jelzett törésvonal, ez borzasztó fontos a Kárpát-medence fejlődése, létezése szempontjából. Ugyanis itt van egy afrikai lemezterület, kőzetlemez, ami Afrikából származik. Afrika állandóan nyomul ma is különböző ritmusban előre Európa felé, és van a másik, az úgynevezett eurázsiai lemezrész, és ezek így egymásba fonódva összegyűrődnek, és egyik ilyen nagyon tipikus területe, ez a Kárpát-medence, aminek a közepén itt vagyunk, és itt ezek a törésvonalak érintkeznek, egymás alá csúsznak, egymáson mellett elmozdulnak, összetörnek, szintbe lejjebb vagy följebb emelkednek. Tehát ezek a vonalak két kontinens ütközése körül hát előidézett törések és földrengések. Gondoljuk el, amikor a két autó szembe megy úgy féloldalasan egymással, hát ott sem marad semmi se épség. Na most köszönöm, hogy megnyugtattál, hogy Miskolc szerencsés helyzetben van, tehát mintha minket elkerülne egyébként, de itt van mellettünk a Bükk, és itt van ugye közvetlenül a város szívében az Avashegy. Egy, vagy így van. Annak viszont érzékelhető, hogy ezek a főleg az Avashegy, mint a csúszna a belváros felé. Ez mint földtani szakember, mi a véleményed erről? Ennek semmi köze a földrengéshez. Ennek ez amiatt történik, mert az Avas, meg az Avas dél is, a lakótelepi rész is, ez egy olyan
körülbelül 15 millió évvel ezelőtt keletkezett kőzet rétegekből épül föl, amelyek vulkáni tufákból, tehát vulkanikus eredetű laza kőzetekből állnak, amelyek később elmártak, csúszás felületek alakultak ki, hogyha utólag víz éri ezeket, már pedig éri őket, akkor ezek egymáson elmozdulnak és csúszások alakulnak ki, természetesen akkor még inkább csúszik, hogyha erre nagy épületeket húznak rá, és valahol mondjuk szennyvíz vagy vivóvíz csőtörés van, amit észre se veszünk, csak éppen elindul a ház, vagy a park, és minden egyéb, és ennek semmi köze a földrengéshez. Ellenben, itt kicsit utána nézve, találtam olyat, hogy az avasi templom, azt valamikor ugye a régmúltba, nem tudom, hogy mikor, nem találtam meg, hogy mikor. Majdnem a 1600-as években épült. Igen, tehát néhány száz évvel ezelőtt azt földrengés sújtotta. És ilyen kisebb földrengések, valódi földrengések azért természetesen előfordultak Miskolc, ha úgy tetszik, város határain belül is. A környezetében pedig többfelé, a Bükkben is, Répás után, környezetében is több helyen. Na most, mikor felépült az avasi lakótelep, megtervezték, azt már régóta tudjuk, a politikai döntés volt ilyenkor, nem abban az időben, az a 70-es években, amikor ezt kezdték, nem kérték ki a földtani tudósok véleményét? Hogy mennyire... Minden egy... Igen. Kikérték, hiszen erre szakosodott vállalatok voltak már akkor, Miskolcon is volt, az Észak-Magyarországi Kutatófúró Vállalat például, meg nagyon sok egyéb más cég is, amelyeknek kötelező munkájuk volt, hogy egy ilyen nagy beruházás előtt a talajmechanikai adottságokat nézik. Meg ezek ilyen standardizált vizsgálatok, amiben most nem sorolom föl, hogy milyen kőzettani jellegeket kell megvizsgálni, és ezekből természetesen teljesen világos volt, hogy itt csúszás veszélyes területről van szó. Na de ezek nem csak a múltban, ezek napjainkban is előfordultak. Figyelmen kívül hagyták ezt mindezt figyelem. Hogy mondod? Figyelmen kívül hagyták akkor. Hát figyelmen kívül, mert a beruházás fontosabb volt, és hát bíztak abban, hogy csak nem következik be talán, vagy meg tudjuk védeni olyan alapozással. Hát ilyenkor mindig a geológus szakmai, hogy mondjam, előrejelzés, vagy károgás, az szemben áll a pénzügyel, meg a műszaki kivitel lehetőségével. Ez egy örök feloldhatatlan dolog. Értem. Na most egy teljesen más kérdést szeretnék föltenni neked, amire nyilvánvalóan nem készülhettél fel. Az utóbbi időben itt Miskolcon is egyre jobban terjed az, hogy lefúrnak a föld mélyére, és a föld hőenergiáját próbálják felhasználni. Lesz ennek valami következménye? Két dologról van alapvetően szó, amit geotermikus energiának csoportba foglalunk egy össze. Az egyik az, amikor lefúrunk egy lukat, és tudjuk azt, hogy Magyarország területén, így itt Miskolc környékén is normális esetben, körülbelül olyan 17-19 méterenként átlagosan 1 Celsius fokkal emelkedik az alattunk lévő kőzetnek a hőmérséklete. Na most a fúrás egy borzasztó drága dolog egyébként. Sok millió vagy 10 millió forintba kerül, csak az, hogy lefúrjanak mondjuk 30 méterre. És akkor az még mindig csak 2 fokot vagy 3 fokot emel a hőmérsékleten. Na most ebben az esetben akkor oda egy megfelelő műszaki dologgal beépítenek ilyen hőkivezetőket, amiket föl kell erősíteni különböző rásegítő dolgokkal, és így el lehet azt érni, hogy valóban a föld termeli az energia, a hőenergia nagy részét, és nagyon sok helyen ez egy ugye tiszta, zöld energia, stb., ami a mai szemléletben egy fontos dolog.
És ezzel olyan körülbelül a lakásokat olyan 18 fokra föl lehet fűteni. Akinek ez elég, az elég, általában nekem biztos nem elég. Aztán van egy másik, amikor a meleg vizeket használjuk föl, szintén ugyanazon a csövön jöhet föl, hogyha eltaláljuk azt a meleg vízforrást, ez egy sokkal veszélyesebb játék. Mert akkor onnan kiveszük a meleg vizet, utána ugyan előírják azt, hogy ez, amikor felhasználtuk, akkor ezt vissza kell préselni a kőzetekbe, természetesen lehűlve. De bocsánat, most, amíg ez... a locsolásra felhasznált vizet is vissza kellene, nem? Hát az elmegy, az nem olyan nagy mennyiség. Igen. Ez mindig egyedileg kell megítélni, hogy mennyi a felhasználás, milyen a visszapréselésnek ez a szakítás, a mennyisége, minősége, stb. Tehát van egy ilyen is, de kétségtelen az, hogy ami azt kell mondanom, hogy több tízezer év alatt leszivárgott a földbe víz, és ott fölmelegedett, ásványi anyagokat magához vett, kialakult esetleg egy gyógyvíz, vagy egy termálvíz tulajdonsága, azt még kiszippantjuk, és utána egy más vizet, más tulajdonságú vizet préselünk be, aminek megint kell egy-két tízezer év legalább, tehát neki nem lesz megint főleg. Hogy regenerálódjon. Hogy regeneráljon ismét, így van. Értem. Egyébként mindig felmerült bennem az a kérdés, hogy a föld magmája, hogyha ilyen tüzes, mint ahogy láthatjuk a vulkánkitöréseknél, aztán most Európában van több vulkán is, ugye? Működő vulkán. Hogy nem. Hol? Mely hol is? Hát az Etna is, a Stromboli is, a Vezuv is bármikor kitörhet. Na most az a magma, jól mondom, sikerült. Magma. Igen, sikerült kimondanom, hál' Istennek. Ugye ez egy ilyen tüzes láva. Na most ez a tűzhöz honnan igen. Szerzi az oxigént a föld mélyébe? Ez nem tűz, ez olvad. Olvad. Tehát ez akkor kezd, hogy mondjam, lángolónak látszani, amikor már a felszínre jön, és ott érintkezik a légkörrel. Tehát ott produkál olyan jelenségeket, de egyébként ez egy olvad kőzet. Ott volt Miskolcon valaha, ugye a Diósgyőri vasmű, és azt sokáig mutatták, hogy hogyan csapolják a vasat. Hát ez gyakorlatilag ugyanaz. Értem. Ugyanaz kell elképzelni, hogy ott folyik az egyébként teljesen szilárd anyag. Rudabánya, mondd ez neked valami név. Légy szíves. Hát, Rudabánya. Kezdjük ott, hogy azért én alapvetően geológus vagyok, aki őslényt annal foglalkozik. Akinek a bányák azok nem valami föld, nem valami sebb helyek, meg káros dolgok, mint ahogy ezt ma nagyon sokan fölfogják. Nekem a bánya az egy gyönyörűség. Nem csak azért, mert ha nincs bánya, akkor nem tudok mit csinálni semmit, mert nem tudom vizsgálni a kőzeteket, de maga a bányász tevékenység, ami összekötődik nekem úgy, hogy én meg barlangban voltam sokat, tehát az föld alatti tevékenység, az mind érzelmileg rendkívül erősen köt ehhez. Tehát Rudabányához is, ahol volt külszíni vasércfejtés is, meg mélyszinti, tehát felszín alatti is, és ugye közben a külszíni résznél ott 1960-as évek végén, második felében, ott ilyen lignit csíkok voltak, amik mocsarakban rakódtak le, úgy, mint Bükkábránynál is, vagy Visontánál, és hát azokból előkerültek időnként csontok. Már elég régóta egyébként. No, tehát ezzel kezdődött el, hogy rövidre fogva, hogy 1969-ben aztán előkerült olyan állkapos darab, ilyen picike, amiben ekkori tanítómesterem, Kreczói Miklós professzor, ő felfedezte, hogy ez egy eddig ismeretlen új majomfaj,
kihalt majomfajnak közvetlen köze lehet az emberi válláshoz, és elnevezte Rudapithecus hungaricusnak. Én akkor neki diákja voltam, és 1978-tól, amikor ő már régen nyugdíjba ment, attól kezdve pedig én vezettem az ásatásokat. Amíg a rendszerváltásnak megvolt egy nagyszerű hatása annak idején, előtte már bezárt a bánya, mert gazdaságtalan volt, aztán addig volt pénz a majomkutatásra, aztán nem volt magyar pénz, viszont voltak amerikaiak, és a világon, akiket ez érdekelt, akiknek viszont nem volt majmuk. Tehát ott volt a pénz, majom nem, itt meg volt majom, de pénzünk nem volt. Úgyhogy össze kellett állni, ami végeredményben hosszú ideig sikeres volt. Ez 1992-ben kezdődött el, és 2010 körülig azt kell mondanom, hogy kisebb megszakításokkal nagyon eredményesen folyt, és valóban világméretű kutatói gárdával bevezettük a világ köztudatába, szakmai és nem csak szakmai köztudatába ezt a lelet együttest, ami valóban egyedülálló volt. Aztán az utóbbi időszakot én inkább úgy mondom, hogy ennek megvan a hátulja is, tehát amikor a külföldiek egy része az úgy tekintett Magyarországra, hogy gyarmatjuk vagyunk. Tehát ők ide akkor jönnek, mennek, amikor akarnak, mi már útba is vagyunk, én személy szerint is már útba vagyok. Magyar jogszabályok ezt abszolút nem védik, ezt a ilyen típusú terjeszkedési lehetőséget, annak a megakadályozását. Bocsáss meg, de ez, hogy mondjam már, eszembe jutott Egyiptomnak az esete, ahol szintén hasonló módon járnak el a tudósok, tehát úgy járnak kutatni oda a múmiákat, meg az egyéb elhújt piramisokat, mint ha az övék lenne. De hát ez főleg a múltban a gyarmatosító fénykorában volt, mert emlékszem, én is Londonba bementem a British Múzeumba, ahol ezeket a lopott anyagokat ugye fantasztikusan kiállították, és kifordultam, hogy hát én a lopott házák tárában nem megyek el. Most már más a helyzet, mert ott is rájöttek, hogy ez jó biznisz, az egyiptomiak is. Tehát sokkal szigorúbban veszik, már azért, hogy ebből nekik hasznuk legyen, bár a mai egyiptomiaknak ahhoz a kultúrához természetesen semmi közük nincs, de turista attrakció, amivel viszont pénzhez jutnak. No, szóval visszatérve Rudabányára, most már mi is visszatértünk ismét Rudabányára. Előzni eddig csak a Covid tudta előzni a általam gyarmatosítókat, nevezetteket, de most már nem ez a lényeg, hogy újabb majomleletek kerüljenek elő, hiszen sikerült felépíteni egy védőépületet a majom sziget fölé, így hívják a helyiek, tehát elérte azt, hogy védve van az utókornak, hogy ezt föl lehet fejleszteni egy bemutató hely, ami már meg is nyílt, csak még nincs annyira készen. Közben az egykori bánya területét ugye elöntötte a víz, ott van egy gyönyörű, szép, hatalmas nagy bányató, ami külön vonzó erő. Tehát Rudabánya az, hogy mondjam, eljutott abba a szakaszba, amit ma úgy mondanak divatosan, hogy a tudományos kutatástól eljutottunk a pénzhozó innovációig. Hát ez ugyan 40-50 évbe került, az innováció az azonnali pénzforrást jelent. Hát nálunk a tudomány vezet kicsit hosszabb. Gyakran megfordulsz még arra fele? Igen, tehát elsősorban, amikor a terepre ki lehet menni. De a kutatás lezárva, vagy még mindig kutattok? Nem, azért megyünk ki egy szűk, nagyon szűk körben, de megyünk ki oda, és meg a környező területen is végzünk kutatásokat. A kutatás folyik, akkor én megérzés alapján, vagy van valami műszer?
A múltbeli tapasztalatok alapján. Tehát az, hogy csak úgy kimegyünk és valamit találunk, ez nem mondom, hogy lehetetlen, de ez nagyon nem a legjobb módszer erre. Műszeres kutatásra nincs pénzünk, és sokszor a műszeres kutatás így nem is jelez előre. Tehát, de mindenhol vannak, mert ezek működő bánya területek voltak, vagy sem, vagy megmetszett falak, vagy útépítések, ahol az ember értő szemben, ha körbenéz, akkor mesél a kőzet. Ilyenkor mindig arra kell hagyatkozni, hogy hagyjam, hogy beszéljen a kőzet hozzá. Mondja el az ő titkát. Én legfeljebb csak kérdezek, és megpróbálom a magam nyelvére lefordítani, hogy mi van itt? Lehet itt az? Lehet itt mondjuk majom is? Nem mindig azt keresek például. Professzor, hogyha mondjuk bemész egy kavicsbányába, igen. Neked a kavicsok, ami nekünk úgy egyformának tűnik, és mi azt nézzük legfeljebb, hogy alkalmas a sódernak, vagy a betonba, vagy az neked mond valamit? Rengeteget. Hát először is maga a kavics. Milyen kavicsból áll? Formál. Honnan jött? Nem, az anyaga. Anyaga. Az anyaga. Honnan jött? Valonnan a Kárpátokból? Vagy a Zempléni hegységből? Mondjuk, hogyha a Sajó, Hernád, Bódva, Tisza háromszöget nézzük. Mindegyik más kőzeteket hoz magával. Aztán, amit kérdezte, a formája. Mennyire lekerekített, milyen a mérete, mennyire összetöredezett, mennyire csiszolt vagy nem. Hogyan helyezkednek el a kavics rétegek, hogy az hol rakódott le. Hát az áradásokkor, ha nagyobb a vízenergia, akkor visz mindent. Hogyha enyhébb, akkor rögtön ezeket a nehezebb kavicsokat lerakja, az iszapot még tovább viszi. És hozza magával, ezt is látjuk árvízkor, hogy hát bizony azok az állatok, amik az ártéren voltak, szarvasok, őzek, vaddisznók, esetleg házi állatok, azok ott pusztulnak el, és azokat kisodorja a víz, ugyanígy fatörzseket is, amiket visz az áradat. Na most, hogyha ezeket megtalálom, akkor abból tudom, hogy mikor volt az, ha mamutot hoz ki, akkor az jó néhány tízezer évvel ezelőtt volt. Hogyha mondjuk házi állatokat, akkor az néhány száz éves újra lerakódott kavicsról lehet szó. Tehát így ez, amit meséltem, hogy mesél nekünk egy kavicsbánya is. Utolsó kérdésem. Mezőcsátot kifelejtjük, de nem annyira. El ne áruljam, hogy te Mezőcsáton születtél. Igen. Nem titok, benne van a lexikonban, valakit érdekel. Interneten is rajta van, életrajzomban. Hát igen. Hát akkor közös még, hogy én egy Mezőcsátról nősültem. Úgyhogy... Igen? Ha. Mennyi ideig éltem? Hát szóval itt azért a rövid történet annyi, hogy apám, hát egyrészt apám révén, tehát a nevünk is van Kordos, ez inkább felvidékhez, lengyelekhez, stb. Kötődik. Tehát ha úgy tetszik, mi migránsok vagyunk ezen a vonalon a Kárpát-medencében, mint ahogy a Magyarország lakosságának 90%-a, vagy még több. Na most, apám, aki 110 éves is elmúlt már volna, ha élne, Miskolci telepedett le, egyébként a Putnokon született, a Putnoki vasútállomáson, mert annak a főnöke volt nagyapám. Miskolcon lakott, és mint francia, német, magyar szakos tanár a két háború között nem tudott elhelyezkedni. Úgyhogy akkor kerültünk Mezőcsátra, ahol végre 5 évi állástalan diplomásság után sikerült álláshoz jutni, mint tanárként, aztán a 40-es évek végén meg kellett, hogy vegye az iskolát, mert az akkori tulajdonos az elmenekült,
Az iskola épülete egyébként mai napig megvan, megnéztem, és hát ott ismerkedett meg anyámmal, és ott születtem én 1950-ben. Nem sokáig laktunk ott, 3 éves koromig, aztán az 50-es évek kavalkádjai során hát egy nagyon patinás miskolci helyen laktunk több mint 10 évig, ez pedig a Dériné utca 3, a mostani színész. Tudom. Igen, de hát nem biztos, hogy mindenki tudja, ajánlom, hogy menjen el. Az egykori nevelők háza egy pedagógus kulturális megyei központ volt, amiben nekünk ott volt szolgálati lakásunk, és úgyhogy előfordult már, amikor oda bementem, beültem, az most épp egy galéria rész, ami a volt lakásunk, volt úgy, hogy egy presszó volt, megittem ott egy kávét, és körbenéztem, hogy hol volt a kis ágya, hol volt az íróasztal, hol volt a konyhánk, és így tovább. Na most éppen erről, úgyhogy ez a mezőcsáti. Ott volt a művészklub a Dérné utcában később. Hogy? Na, hát ott fönn az emeleten, persze. Igen, és erről éppen a Varsányi Zsuzsa nemrégiben nekem, hogy mondjam, egy ugyanilyen váratlan beszélgetésbe elmesélte, és ugyanúgy meg is írtam a Miskolci Naplóban, hogy ezt a művészklub történetét. De még egy kérdést akkor ráadásként, bónuszként, mert veled élmény. Pedig ez sok kérdés megér ez a művészklub, mert majd arra este biztos. Azért a művészek, amikor befejezték az előadást, az a stressz kivezetés, az mindig ott történt. Tehát rengeteg művész megfordult ott, arról nem beszélve, hogy volt ott Illyés Gyula is, meg Szabó Lőrinc is, meg a felesége, a Szabó Lőrinc felesége és lánya is, például nálunk lakott egy ideig, 56-ban. Úgyhogy ez egy sok minden megért szép ház. Tudós ember, mint igazi tudós tanult ember. Szoktad-e nézni ez az Ősi idegenek a Földön című műsort, hol a Spektrumon van, hol a National Geographic? Láttam belőle, igen. Mi a vélemény? Mi a véleményem róla? Igen. Hogy mondjam, ezek profi munkák, iszonyatos pénz van bennük. A kor ma elfogadott és nemzetközileg elfogadott álláspontját tükrözik, nagyon jó megoldásokkal. Na most nekem a problémám, mint aki kritikus szemmel nézi ezeket, mert tudja, hogy mi van háta mögött. Pontosan tudom, hogy ez ezt mondta, az azt mondta, hogy honnan szedték össze, de kinek a véleményét tükrözi, ismerem benne a csúsztatásokat, hogy ez egy régi elgondolás, ez összekeverték egy másikkal, vagy nagyisten hibák vannak benne, ezt a néző nem, gyakorlatilag nem veszi észre. Tehát meg egyáltalán nem biztos, hogy a 2 éve készült film, az ma levetítve, az ugyanazt gondoljuk arról, mint vagy tudjuk arról a dologról, mint amit mondjuk 2 évvel ezelőtt. Tehát, de ajánlom mindenkinek, hogy ami ilyen szintű, azt nézze meg. Nem, és ne dőljön be az... Nem elgondolkodható egy földtani kutatónak, hogy bizonyos holdkőzetek, meg most már a Marsról is tudunk hozni majd lassan kőzeteket, ezek részben megegyeznek a földünkön található bizonyos kőzetekkel. Megegyeznek, meg nagyon el is térnek. Hát a holdi kőzetek azok megegyeznek, mert a mai divatos, megalapozott elgondolás szerint, amikor a Föld még egy korai gömbformában volt, akkor beleütközött egy nagyméretű valamilyen égitest, és az úgy végigszántotta ennek a Föld nevű gömbnek, a golyónak a tetejét, kilökött belőle egy hatalmas földmennyiséget, ami megint összeállt, és ebből lett a hold. Tehát a Föld és a hold kiindulási anyaga végeredményben ugyanaz. De most a távolabbi bolygóknál, hát ez most a felfedezések tárgya. Igen, ez. Itt a csillagászat és az asztrofizika és egyáltalában ez a
a messzi világnak, a már térben messzi világnak, meg időben is, annak a felismerése, ez most fantasztikus léptekkel halad előre, legalább annyira, mint az idegtudomány. Kihíztuk a Földet, úgyhogy most már ideje körül. Hát azt kihíztuk, de hát, hogy mondjam, nem sok jót mondok arra, hogy az emberiség még meddig hízhat. Értem. Aczkám, nagyon szépen köszönöm, élmény volt veled a beszélgetés, és írjad meg, köszönöm szépen, ilyenről beszélgetni is. A személyes kíváncsiságommal, mely gondolom megegyezik mások kíváncságával is, hogy kereshetlek-e majd akkor egy ilyen beszélgetést. Feltétlenül, sőt, igényelném is, mert azért Miskolcra szoktam járni, bár most a Covid idején kevésbé, meg a vonat összekötetése a legjobb. Annak idején azért 2 órán belül lehetett expresszel leérni Miskolcra, Budapestről. Most már nem annyira, most kocsival gyorsan. Ez a fejlődés útja. Ez a fejlődés útja, hogy egyre komplikáltabb lesz, mint ez a táv beszélgetésünk is, amire azért közösen csak rá sikerült jönnünk, hogy hogyan tudunk beszélgetni. A mikorunkban ez már diadalnak számít, hogy megtanultuk. Hát ez egy ijesztő diadal, így van. Így van. Köszönöm szépen. Nagyon szépen köszönöm. Remélem, mielőbb megint beszélgetünk. Szervusz, Lacikám. Szervusz, minden jót.